minden szentgyörgyi büszke lehet arra, hogy most 2011-ben itt él Sepsiszentgyörgyön, hiszen valóban egy kettős ünnepet élhetünk meg, ülhetünk meg. 550 éve város Sepsiszentgyörgy, illetve 20. évesek a Szentgyörgy napok. Azt hiszem, hogy ma már mindannyian egyetértünk abban, hogy ez sokkal több, mint egy városünnep. Ma már a Szentgyörgy napok Erdély talán legnagyobb kulturális és szórakoztató fesztiválja is egyben, ezért én azt hiszem, hogy minden szentgyörgyi még jobban örülhet annak, hogy szentgyörgyi, büszke lehet arra, hogy itt él ebben a városban, és én látom, hiszem azt, hogy ez egy vidám, életerős közösség. Lévén egy különleges alkalom lévén, hogy jubilál a Szentgyörgy napok és 550 éves a város. Talán a legnagyobb Szentgyörgy napokat készítettük elő a sepsiszentgyörgyieknek, háromszékieknek, erdélyeknek, és úgy gondolom akár az összmagyarságnak is, hisz bárki, aki szereti a magyar kultúrát, a magyar szórakoztatóipar egy-egy nagy nevét, vagy egy-egy világsztárt, itt mondjuk említsük meg a Smokit, az úgy gondolom, hogy a 8 nap alatt jól fog érezni magát itt Sepsiszentgyörgyön, vagy a 8 nap alatt, vagy a 8 napból legalább egy nap, vagy egy este. Én azt hiszem, hogy a szervezők egy nagyon sokrétű programot állítottak össze, és hiszem azt, hogy mindenki megtalálja azt, ami számára a legkedvesebb. Itt, mivel ízlések vannak, ezért nagyon nehéz azt mondani, hogy az egyik leg vagy a másik leg. Nekem megvannak a legjeim, biztos mindenki másnak megvannak a máslegek, és azt hiszem, hogy mindenki megtalálja azt, amit szeretne, ami az ízlésének megfelel. Én azt szeretném, hogy az a 60 000 ember, aki itt él, és az a 30-40 000, aki még ide látogat, az jól érezze magát. Egyértelműen kiemelném azt az új helyszínt, amelyet kultúrkertként említünk. A múzeumkertben egy harmadik teljes értékű színpadon reggeltől estig olyan kultúrprogramok lesznek, amelyek azt a közönséget célozza meg, amely eddig még lehet a Szentgyörgynapokban nem kapott soha magának valót. Tehát a Szentgyörgynapi hétvégét kihagyta, csak a kulturális hét során vett részt a Szentgyörgynapokon. Ez egy újdonság a testvértelepülések városa, amelyen több mint 10 határon túli település a megyével vagy a várossal testvér kapcsolatot kialakított település megye vesz részt. Ez is látványos lesz. Újdonság az, hogy 2 kézműves vásárunk van, egy bent a múzeumkertben, tehát a kultúrkertben, és egy a hagyományos kézműves vásár, ahol több mint 150 kézművest fogunk idén fogadni. Újdonság a programban például az, hogy idén már 3 nemzetközi sztár vendégünk van, a Smoky együttes, Sziszikecs, Miklós Erika, de rajtuk kívül még további nagy neveket tudtunk behívni a hétvégére. Nagyon gazdag a kulturális hetünk, hihetetlenül gazdag, talán soha nem volt ilyen gazdag, szóval szó szerint nem tudsz eljutni minden egyes előadásra, hogyha a kulturális héten minél több helyre szeretnél ütni, akkor nagyon-nagyon meg kell vágjad a programot sajnos. És úgy gondolom, hogy idén is rekordot fogunk dönteni, ami a résztvevők, a közönség számát illeti. Szóval nagyon-nagyon sok minden van, amiről beszélni. Szerintem érdemes eljönni Szentgyörgyre.